Önök a Greenside podcastot, a Hello Podcast fenntarthatósági műsorát hallják. Üdvözlök minden podcast hallgatót, önök a Greenside Extrát hallják, a Greenside Podcast rövidebb, de ám megjelenésekor jóval aktuálisabb változatát. Én Wolf Krisztián vagyok, a mostani adásunkban a Föld órájával foglalkozunk. A Föld óráját a WWF hívta életre, és minden év márciusának utolsó szombatján tartják, vagy néha egy héttel előbb, ha nagyszombat arra a napra esik. A kezdeményezés egyébként 2007-ben indult, Ausztráliából és 2008-ban vált nemzetközivé. Vendégem ebben a témában Harmat Ádám, a WWF Magyarország éghajlatvédelmi programvezetője. Jó napot kívánok, köszöntöm a Greenside Extrában, és köszönöm, hogy a rendelkezésemre állt. Jó napot kívánok! Mi is ez a nap, és miért ennyire fontos a Föld órája? Mert ugye egy napról beszélünk, de tulajdonképpen egy órát szánunk a Földre. Így igaz, ugye maga a Föld órája szigorúan nézve egy órát ölel fel. Ez este fél 9-től fél 10-ig tart, ahogy mondta, ugye március 25-ére esik ez idén. Ennek igazából csak szimbolikus jelentősége van ennek az egy órának. A célja az egész megmozdulásnak az, hogy igazából mind a év 8760 órája egy Föld órája legyen. Általában mindig olyan figyelemfelhívó akciókkal készülünk, amik segítik azt, hogy akár a magánemberek is kicsit fenntarthatóbb életmódot tudjanak magukévá tenni. Hol tartunk most, a magyar lakosság mennyire csatlakozik, mennyire szereti, vagy mennyire ismeri ezt a kezdeményezést, illetve ezt a megmozdulást? Amit tudunk, hogy szinte a Föld összes országa csatlakozik, vagy hát vannak csatlakozók. Ami látványos az az, hogy minden évben jó néhány település csatlakozik, tehát ahol a közvilágítást lekapcsolják. Ugye Budapest már hosszú évek óta részese ennek, a Parlament, Lánchíd, az összes ilyen nagyobb épület az ilyenkor lekapcsol egy órára. Magánemberek csatlakozására most pontos számot nem tudok mondani, de azért globálisan nézve ez talán ilyen milliós létszámra is lehet. És hát ugye mi, mint WWF Magyarország, arra ösztökéljük a magyar embereket, hogy ők is csatlakozzanak, és idén, amit mi kínálni tudunk, azon kívül, hogy szigorúan az egy órába lekapcsoljuk az elektromos eszközöket, világítást, amire ugye nincsen szükség, hogy a www.földóra.hu honlapon lehet regisztrálni, és arra invitáljuk a regisztrálókat, hogy 6 tevékenység közül tudnak választani, amit március 25-én el tudnak végezni. Mind a 6 tevékenység olyan, amivel nem terheljük nyilván a Földnek az erőforrásait, és sarkannak a fenntarthatóbb életmód felé. Most itt amire gondolni kell, az például kirándulás, vagy éppen társasodás barátokkal, ismerősökkel, főzés helyi alapanyagokból, nyilván kis lábnyomú ételeket, vagy éppen meditációt tevékenységek közül lehet választani, és aki regisztrál, annak esélye van arra, hogy egy olyan ajándékcsomagot kapjon a WWF-től, ami szintén ezt a fenntarthatóbb életmódot promotálja. Ugye a WWF az a világon vadon élő állatok védelmét célzó szövetség rövidítése lenne, ha jól fordítom magyarra ezt az angol kifejezést. Igen, a Világ Vadvédelmi Alap, ugye elvileg ez a hivatalos magyar fordítás. Maga a szervezet ugye ennél azért már jóval tágabban foglalkozik ugye fenntarthatósággal. Például elég jól mutatja ugye a Föld órája esemény is. Én is az éghajlatváltozás és energiaprogramot képviselem. Az élővilág védelmén kívül azért rengeteg kollégánk foglalkozik ugye élőhely védelemmel, erdővédelem, vízes élőhelyvédelem, az éghajlatváltozás problémáival. Ami pedig most egy nagyon kúrens téma lett. Pár nappal ezelőtt adták ki az IPCC, vagyis a klímaváltozással foglalkozó kormányközi kutatócsoport, nem tudom ezt jobban mondani, 6. nagy összefoglaló jelentését, ami azt mondja meg a világ kormányainak, hogy gyakorlatilag hogy élhetünk túl ezen a bolygón. Ez nem festett túl jó képet, vagy túl bizalomgerjesztő jövőképet az emberiség jövőjéről ezen a bolygón. Gondolom, hogy az, hogy most lekapcsoljuk a villanyt egy órára, az már nem elég. Igen, ennél sokkal többet kell tennünk. Mit tehetünk ezen túl egyébként, hogy most részt veszünk ebben a Föld órájában, és beszélgetünk erről, mert ezek az alkalmak arra jók, hogy beszélgessünk nem csak mi egymással, ugye ketten, hanem emberek arról, hogy tulajdonképpen ez egy fontos téma, és nem nagyon léphetünk már túl ezen. Igen, most, hogy miért kell tennünk, először ugye arra térnék ki. Ugye az éghajlatváltozás már ugye ma is érezzük a bőrünkön, maguk a kutatások azok elég egyértelműek. Emiatt fontos kiemelni ezt az IPCC riportot, ugye magáról az IPCC-ről azt kell tudni, hogy
a világ legnevesebb éghajlatváltozással foglalkozó kutatóit tömöríti. Tényleg itt egy olyan független tudományos testületről beszélhetünk, akiknek muszáj adni a szavára. Az IPCC azt mondja ki, hogy egy nagyon drasztikus kibocsátás csökkentésre van szükségünk ahhoz, hogy elkerüljük a legrosszabb forgatókönyveket. Vannak már olyan hatások, amiket már biztos, hogy nem fogunk tudni elkerülni. Ugye tudjuk azt, hogy már most körülbelül 1,1 fokkal nőtt a globális átlaghőmérséklet az ipari forradalom előtti szinthez képest. Ugye, hogy tudják a hallgatóink, 1,5 fok a cél, amit nem szabadna túllépnünk. Így igaz, és sajnos a 1,5 fokra már egyre kisebb az esély. A 1,5 fokot mondják arra, hogy az még egy olyan kezelhető felmelegedés, ami nem indít be olyan pozitív visszacsatolási folyamatokat, amik aztán ezt az egész éghajlatváltozást tényleg kontrollálhatatlanná teszik. Jól gondolom, legalábbis ahogy én itt körbenézek, meg kell mondanom, hogy én egy Budapesten kívüli városban élek, egy természetközelebbi lakótelepen, tehát nem egy pannon lakótelepen, és látom, hogy gyakorlatilag a házak nagy része az energetikai szempontból pocsék állapotban van. És tekintve, hogy ilyen rossz a helyzet a klímaváltozás ügyében, gondolom azért nem csak a magánszemélyek tulajdonában levő ingatlanok, hanem más ingatlanok területén is van mit tennünk, és ha jól tudom, hogy van önöknek ezzel kapcsolatban egy felmérésük, ami mostanában zárult le. Így igaz. Ugye tudjuk azt, hogy az energiaválság az mind a lakosságot, mind ugye az önkormányzatokat nagyon nehezen érintette. Egy kérdőívet küldtünk ki az összes kis településnek, az 5000 fő alatti település polgármestereinek, jegyzőinek. Olyanokra kérdeztünk rá, hogy egyrészt maga az önkormányzat hogyan élte meg az energiaválságot, milyen az épületeknek az energiahatékonysági állapota, tehát a középületekről beszélünk. Ők mit próbálnak tenni helyi szinten, hogy a levegőszennyezés vagy az energiaszegénység valamilyen szinten ugye mérséklődjön, és rákérdeztünk, hogy ők hogyan érzékelik ennek a kettő jelenségnek az állapotát a saját településükön, és hát sajnos elég rossz képet kaptunk. Tudni kell azt, hogy 2017-ben volt egy hasonló felmérésünk, és hogyha összehasonlítjuk az eredményeket, akkor igazából ahol szerencsére történt előrelépés, az a középületeknek az energiahatékonysági állapotát. Országszerte látni, hogy azért elég sok középület már le van szerencsére szigetelve, viszont azt láttuk, hogy ezeknek a felújításoknak a minősége azért nem volt mindig a legjobb. Itt sajnos nem sikerült azt a lehetőséget megragadni, hogy úgy végezzék el ezeket a felújításokat, hogy az valóban nagy kibocsátás vagy energiafelhasználás csökkentést érjen el. Hát ugye emiatt is lehet az, hogy ugye még mindig hatalmas probléma az önkormányzatoknak, az energiaszámláknak a kiegyenlítése. És hogyha rátérünk a lakossági szektorra, akkor ott meg azt láthatjuk, hogy amit ugye látnak a helyi polgármesterek, hogy a szilárd tüzelésnek nagyon megnőtt az aránya. Most, hogyha a fatüzelést nézzük, akkor a válaszadóknak a 70%-a jelezte azt vissza, hogy megnőtt a településükön a fatüzelés, vagy már eleve nagyon magas volt, és a széntüzelésre itt pedig minden negyedik válaszadó mondta. Úgy ezt még fontos tudni, hogy nagyjából minden 5. település töltötte ki ezt a kérdőívet, tehát azért ez egy eléggé reprezentatív mintának tekinthető így, és szinte minden járásból jött válasz. Ezzel összefüggésben, hogy így megnőtt a szilárd tüzelés, ezzel együtt a levegő minőség is sajnos nagyon jelentősen romlott. Ha ilyen számokat kell mondanom, ott szintén minden negyedik településről jelezték azt vissza, hogy a légszennyezettség mértéke az súlyos, vagy igen súlyos. De azért annyit itt a szilárd tüzelés kapcsán el kell, hogy mondjak, hogy a fatüzelésnél általában ami nagyon nagy gond, hogy ha rosszul fűtünk fával, akkor a légszennyező anyagoknak a mennyisége az nagyon-nagyon meg tud nőni. Kiemelten fontos arra figyelni, hogy tényleg száraz fával fűtsünk, jól gyűjtsünk be, ugye mindig fölülről kell begyújtani, nem alulról, ahogy általában gondolják azt az emberek, és ugye arra is nagyon kell figyelni, hogyha olyan a tüzelőberendezésünk, hogy megfelelő mennyiségű oxigént folyamatosan biztosítani kell a tűznek, hogyha ezek nem teljesülnek, akkor biztos, hogy ott súlyosabb lesz a légszennyezettség. Ezzel összefüggésben meg ugye az energiaszegénységről is muszáj pár szót mondani. Azokat a háztartásokat hívjuk energiaszegény háztartásoknak, ahol a jövedelemnek egy nagyobb részét kell ugye rezsiszámlák kiegyenlítésére fordítani, ez általában 20%-ot szoktunk mondani, és ugye, ahogy megnőttek az energiaárak, igazából azt a választ kaptuk, hogy szintén a települések negyedénél van az, hogy a polgármesterek, jegyzők rálátása szerint a háztartásoknak a fele az érintett így az energiaszegénységben. Hiába próbálnak meg tenni a települések, hát ugye azért azt is látjuk, hogy az önkormányzatoknak elég kevés a forrásuk, és hát emiatt ugye eléggé korlátozott az, amit ők tudnak tenni helyi szinten. És igazából amit még kiemelnék az, hogy magát az eredményeket azt a napokban fogjuk
fogjuk publikálni, és itt az eredmények mellé egy javaslatcsomagot is letettünk a döntéshozók felé. Szóba került már itt az épületeknek az energetikai állapota. Igazából ez az, amit kiemelnék, mind a légszennyezés, mind ez a magas gázfüggőség igazából orvosolható lenne azzal, hogyha egy komplex épületenergia hatékonysági program elindulna Magyarországon. Tehát ugye nem csak a középületekre vonatkozóan, hanem a lakosság felé is, és ez az, amit mi leginkább szorgalmazunk. Volt egy ilyen program annak idején, nem tudom, hogy beszélgettek ezzel kapcsolatban állami tisztviselőkkel vagy törvényhozókkal, hogy mekkora hajlandóság van bennük arra, hogy ezt a bizonyos régen abba hagyott panelprogramot, azt hiszem ez volt a neve, újra kezdjék, vagyis az épületek szigetelését, vagy energiahatékonysági felújítását, ami mondjuk egy ablakcserében is testet ölthet. A legjobb tudomásunk szerint van tervben ilyen program, csak hát ugye ezt már elég régóta húzódik ennek a bevezetése. Emlékeim szerint még az előző EU-s finanszírozási ciklusban eredetileg volt lakossági energetikonsági program, aztán kimaradt, és most is annyit tudunk, hogy van ilyen terv, hát reméljük, hogy ez most már a helyén is fog maradni. Igazából amit nagyon fontos kiemelni tényleg, hogy itt óriási potenciál van. Vegyük a legtipikusabb, mondjuk a családi házak közül ugye ezeket az úgynevezett kádárkockákat, ugye ezek a négyzet alaprajzú épületek, ugye sátortetővel, ugye ebből van a legtöbb gyakorlatilag Magyarországon. Ha megfelelően felújítják ezeket, akkor ezeknek az energiafelhasználása nagyon könnyen le tud csökkenni akár a negyedére. És tudni kell azt, hogy az épületek fogyasztják el a teljes energiafelhasználásunknak kb. Az 1/3, kibocsátást tekintve is nagyjából ott egy kicsivel több is, 36% az épületeknek a részesedése, hogyha itt a szén-dioxid kibocsátást nézzük. Ez az a lépés, amit ha megteszünk, akkor csökkenne a szén-dioxid kibocsátás, csökkenne a levegőszennyezés, meg hát csökkenne a rezsiszámlánk is. Nyilván itt ugye egy olyan beruházásokról beszélünk, ami rendkívül forrásigényes, tehát itt mindenféleképpen szükség van támogatási programokra. Nyilván még 1000 más dologra, amit tényleg jól át kell gondolni, hogy megfelelő szakértelem is párosuljon ehhez, meglegyen megfelelő munkaerő, és minden szakember tudja azt, hogy hogyan tudja az ő saját szakterületén elérni azt, ami az igazán modern, ugye az ilyen passzív ház típusú épületeknél műszaki elvárás. Megköszönöm Harmat Ádámnak, a WWF Magyarország éghajlatvédelmi program vezetőjének, hogy itt volt velünk a Green Podcastban. Mindenkit bátorítok arra, hogy most március 25-én kapcsolja el egy órára a villany. Mikor is? Este 8:30-től 9:30-ig van a földórája. És mindenképpen takarékoskodjon és próbáljon meg minél kisebb szén-dioxid lábnyommal élni, mert nagyon-nagyon közel vagyunk ahhoz a ponthoz, ahonnan már nagyon nehéz visszafordulni. Köszönöm, hogy itt volt még egyszer velünk. Én köszönöm, és még záró szóként annyit mondjak el, vagy egy záró reklámként, hogy van egy applikáció, ez a WWF Léptem applikáció. Ezzel az applikációval minden magánszemély ki tudja számolni a lábnyomát, és talál tippeket arra vonatkozóan, hogy hogyan tudja leghatékonyabban csökkenteni a lábnyomát, úgyhogy reméljük, hogyha valaki a földórájában részt vesz, akkor esetleg arra is nyitott, hogy tovább lépjen, és magát a fenntartható életmód felé vezető utat is célszerű ezt jól megtervezni, úgyhogy emiatt is biztatunk mindenkit arra, hogy használja ezt az applikációt.